akartam a fényképezni, na ne kábítsál, te féleszi. Jesse Báriport. Ne ügyöm meg a telefonoddal. Ez veszi fél, tudom. Milyen tűz? Na kérem, én nyilatkozok. Komolyan. Van itt egy jó ember. Állítólag Kisteleken lakik, a Cigánsoron. Állítólag úgy hívják, hogy Kis Péter. Az komoly hiba. Gyújtotta föl az egészen. Én tudom tanúsítani, van itt 3 ember még mellettem. Miért hazudsz csak 3 van? Mind tudja tanúsítani. De Micsodát? hogy ő gyújtotta föl a tüzet. Mink azért vagyunk itt, hogy óvtsuk el. Most hivatalosokból Hivatalos. megkaptátok a polgárjelentő a papírt tűzoltásra? Meg? Igen. Itt van a falzsebemben, csak nem akarom elővenni, mert ez egy tolvaj ember. Igen? Hát ezért rácsalá kéne kerítni, nem? Meg részegös. Részegös. Most itt be a rúg, ahova már is elesett. Melyik az? Ez a riporter. Megbassza a jóisten. Meg én is a ezt mind felvette a felejtő meg a fikát.